Sziasztok, ti genetikai hulladékok! Én Balázs Rugások vagyok, és ma ráküldöm a CIA-t 2 raktárnyi cigány hordára, mert alvás közben kilopták azt a cipőt, amibe eddig minden este belevertem, mivel a talpára rá volt ragasztva egy kép egy 4 éves meztelen afrikai kislányról. Sajnos a raktárból megszökött ez 2 Dart Goblin, ezért ők most mennek az 1000 fokos Washingtonbe a nagyszüleim mellé. Lehet, hogy nem tudjátok, de én minden nap a mögöttem lévő sárga papuccsal a faszomra húzva kelek fel, miután akkorát szartam a takaróm alá, mint 2 rinocérosz. Csak szólok előre, hogy a polcok mögött 324 köbméternyi sűrített durranógáz van, szóval ne lepődjetek meg, ha 2 másodperc múlva molekulákra fogtok robbanni. Ez a szarbakacs attól különleges, hogy az antimon pentafluoriddal tele spermám lemart a 3 helyen, ezért csak 2 áfamentes rabszolgáért cserébe fogom eladni. Ha kíváncsiak vagytok arra, hogy mi a faszért néz ki ez a cipő úgy, mint a nagyanyám 2x2-es taktikai gumipapucsa, amibe egy biciklipumpával belesűrítettem a spermámat, akkor az azért van, mert akkorát belefinktam, hogy a téridő meggörbült a belsejében. Az előttem álló vitrin arról híres, hogy abból a fából készítették, amelyik egy héttel ezelőtt a szomszéd udvarából ledőlve kilapított 3 arra járó családot, majd ezután a haverokkal a kis pricceli a rövidebbet játékot játszottuk, ami abból áll, hogy az nyer, aki a legközelebbről húgyozza le a hajléktalan nagyapámat a Szél-Kálmán tér közepén, majd az jutalomból beleverhetett ebbe szekrénybe 2 dömpernyi spermát, amit a vesztesnek egy kortyból le kellett húznia. A mögöttetek lévő képen azt néztem, ahogy a nagyapám beszorult a Lánchíd alá, majd egy hátulról 125 km/h érkező hidroplán repülőgép az orrára csavarozva egy 2 méter átmérőjű színváltós dildóval nekiment az öregnek. Na, itt vannak a kért cipőitek, ti félre sikerült gumiabroncsok, de jól vigyázzatok, mert a 3-ból 2-ben fél percre időzített alvat spermával töltött pokolgépek vannak. Ideje fizetni, de jól vigyázzatok, mert készpénz helyett csak román cigányokkal megengedett a fizetés, mert azokat nem kell leadózni. Látom, itt leparkolt egy járőrkocsi a bolt előtt, szóval ha segítetek kivenni a katalizátort alóla, akkor annak az árát elengedem a szaros bakancsotokból.